szerelem miért múlt? Igen, én is marhára szeretem ezt a számot. És hát most megyek az Eurovízióra vele. Nagyon köszönöm. Egy óriási baj van, hogy ti nem fogtok tudni szavazni rám. Várjál, mert a saját ország nem szavazhat. Megoldjuk, magyarok vagyunk, megoldjuk. Úgyhogy a feladat a következő. Mindenki szedje össze az összes valaha volt ismerősét, kalandját, barátját, barátnőjét, aki külföldön lakik, vagy külföldi mobilja van, és szólítsátok fel, hogy szavazzunk. És akkor van egy kis esélyünk. No, jöjjön ez a dal, ezzel búcsúzom, és eszeveszett, jól éreztem magam, nem voltam még ilyen buliban, de 5. ilyen buliban sem. Úgyhogy remélem, hogy még jövök. Én nagyon köszönöm nektek. Jöjjön a szerelem miért